Na, itt vagyunk. A hetedik fordulóba játszunk, azt hiszem, a Ferencvárossal a Premier League-be, vagyis azt tudja, hogy a Premier League-be, csak hogy igen, a hetedik forduló lesz, elég jók vagyunk. Nézzük meg, hogy a Fulham ellen mit hozunk ki. A csapatnak a fele körülbelül ki van dőlve, mert fáradt, mint a szar. De annyira nem tragikus a helyzet, mert elég széles a keretünk, de a játékosaink eléggé salátácskák még, de hát most kezdtük a Ferencvárossal a Premier League-be, így nem lehetünk egy kimagasló csapat. Professional szinten játszunk, szóval nem a legnehezebben, mert World Classon nagyon számomra nehéz ezzel a csapattal, olyan nagy csapatok ellen, mint a Liverpool, vagy a City, vagy az Arsenal például, és én Premier League-et szeretnék nyerni ezekkel a dillókkal. Úgyhogy hát meglátjuk, hogy mi lesz. Maximum menet közben emelünk a nehézségi szinten, hát az bármit lehet más. Most manapság. Hát a lényeg az, hogy már megy a mérkőzés, és gólt fogunk kapni, bazd meg, akkor levágom az összesnek a haját kopaszra, azt eladom őket, bazd meg, sorba a nigériai hercegnek. Hát... ránk férne egy taktikai oktatás, úgy látom. Most mondom. Tehát ezt a négert, ezt még hányszor fogják leszerelni? Őrjöngenek a parasztok a stadionba, mert kijöttek, és nem erre számítottak, hanem arra, hogy gólt fognak látni. Ehelyett meg itt megy a tilitoli. Az véletlenül nem 11-es, bazd meg, belefejelte a földbe magát úgy, hogy Kínába kinőtt egy pálmafa, bazd meg. Na, nézd meg, széttörik az embereimet. Hoppá, eladott labda, nagy baj. Hát még hogyha mondjuk ki is tudnánk használni a helyzetet, akkor még nagyobb problémát tudnánk ebből okozni nekik, de hát ez így eléggé fostalicska volt. Valahogy védekeznek ezek a parasztok nagyon. Hát mi folyik itt, bazd meg? Most már tényleg. Eladott labda. És ezt most mi adtuk el, bazd meg, nem ők. Az a baj. Na, ott fut. De most ez mi? Nem mondd, hogy fél idő van, bazd meg, most rúgom a gólt. Ó, hogy essen rád egy vödör szar. Megláttuk a helyzetet. Rohadjál meg! Na, ezt berúgtuk. Megérdemeltük. Poseidon, vagy ki volt ez. Ez egy alacsony kaliber néger játékos, akit nemrég igazoltunk le. Hát egy misét megérne. Maradjunk annyiba, mert hát nincs pénz. Ez van. Azokkal játszunk, akik vannak. Valaki fusson már el, mert meg fogok őrülni, komolyan mondom. Jaj, elvették a lasztit. Na nézd meg, itt passzolgatnak.
Fussál, Néger! Az jó lesz, oda visszateszed neki. Hoppá! Ez 2-0. Úgy látszik, hogy a mérkőzés a miénk. És nem adjuk oda. Hoppá, egy csere. Felhozzuk Buszafit. Ez a Munteanu, ez egy román gyerek. Ő valahogy valószínűleg egy pályát tévesztett, azt azért kötött ki itt nálunk. Szarérhúgyér vettük, elég jó sok gólt rúg. És gólpaszt is szokott adni. Na, azt mondja, hogy hoppá, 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 hoppá. Itt a végére még annyira megindultunk, hogy itt mindjárt miénk lesz minden, bazd meg. Egy mérkőzés alatt behúzzuk az egész ligát. Jó, azért ne túlozzunk. Na, lefejel, bazd meg, hoppá. Nem tudom, hogy... De ez nagyon gyors az a... Elég jól fut, bazd meg. És ez se 11-es, de amúgy, hogy miért nem passzoltam le hamarabb, azt nem tudom így hirtelen megindokolni. Szerintem úgy voltam vele, hogy jó van ez így már 3-0-ra. Vagy 3-1-re mindjárt. Passzolt le. Ez akkora les, mint ez a csoki. Nem? Hát akkor berugom, bazd meg. Elfáradt a végére a fiúka, úgy látszik, és elfogyott a Kraft. Így egy kapufát sikerült ki erőszakoljon a jobb vagy a bal lábából. Ez döntse el az, aki látta, mert én nem. Na, ez meg elcsúszott a taknyon, és ő is, és annyira jól védekezünk, hogy az már mesébe illően szar, de megvan a labda. És ismét nincs meg a labda. És nem szeretnék most már gólt kapni. Na, hát ez 3-0. Ami végül is egy Fulham ellen szerintem megfelel. Nem adunk interjút, mert kurvára nem érdekel minket. Megyünk tovább. Köszönöm a figyelmet, ezt a videót címezném kedves kollégáimnak és szerény kis családomnak.